Sziasztok, én Marci vagyok. Most ez egy komoly hangvételű videó lesz, ugyanis vannak emberek, akik nem tudják elviselni a sikeremet, én úgy vagyok vele. Tehát nemrég küldtétek nekem elég sokan ezt a Mannin nevű gyereket, hogy reagált az egyik videóra, és nem valami jól kezelte az ügyet. Nagyon sokszor azt hiszem össze, hogy ellentmond magának, és hát igazából csak egy kopasz geciről beszélünk lényegében. Tehát az, hogy valaki leszólja a munkásságomat, mert ő nem tud elérni ilyeneket, az a legalja, gyerekek, az a legalja. Most meg is mutatom, hogy miről lenne szó lényegében. A Marcinak a kemény album promója. Ja. Érdekes, hogy ezt is ilyen cinikusan mondod, hogy kemény album promója, meg nevetsz rajta. Na, nézzük, akkor vágjunk bele, srácok, akkor nézzük meg, hogy ki ellen is állok szembe. Lesz még benne? Miért lenne benne? Ott van, hogy 9 zene. Az utolsó a fű. Miért lenne benne? Miért kérdezel ilyet, amikor ott van, ki van írva világosan? Ezt értelmezni kéne a dolgokat szerintem, Manni, és utána kéne beszólogatni, szerintem. A kövizene érdekel. De milyen kövizene? Erről beszélek, gyerekek. Pontosan erről beszélek. Érted? Kimondom, hogy fű, és ő cinikusan elkezdi utánozni. Mi ez, ha nem rágalmazás? Na nézzük is csak. Nem mondod, hogy végig ez van benne. De képzeld el, végig ez van benne. 10 percig megy, hogy fű. Csiki Marci! Ez hülye, bazd meg. Ez teljesen hülye, Geci. Na. Pontosan erről beszélek, gyerekek. Ő nem érti, hogy miről szól az egész. És csak annyit mond, hogy hülye vagyok. Ami személyeskedés. Nagyon durván személyeskedés. Hogy teljesen hülye vagyok. Mert ő nem látja a mögöttes tartalmakat, amit mások látnak. Ő csak egy ember, aki a nézőit irányítja. Mert a nézőnek sincs önálló gondolata, és nem lát bele a mögöttes tartalomba. Ő csak annyit hall belőle, hogy 10 percig mondogatom, hogy fű, de mások ezt igazán megértik, tudod? És ő irányítja a nézőit, mint a birkákat, mint a csordát. És bemagyarázzák neki, hogy én teljesen hülye vagyok. Közben meg a mögöttes tartalmat egyáltalán nem látják. Nem látják a fától az erdőt. És ez vagy te, Mannin. Pontosan ez vagy te. Csiki Marci! Nevet. Mert csak ennyit tud. Nevetni és lehülyézni. Hát igen. Mire is számítottam, tudod? Nagyon nagyot csalódtam benned lényegében. És következzen egy kis gameplay, srácok. Egy játékot hoztam nektek. Nemrég találtam, egész jónak tűnt. Gondoltam, kipróbálom veletek. Itt az FFA. Ez azt jelenti, hogy a Football Manager. Beírom ide, hogy Mar a nevemet. Skint is tudunk választani. Hát nem, mert fizetősök. Fizetős az összes, hát a kurva anyjukat. Jó, akkor playelünk egyet. Na a lényeg az, hogy milyen kis bacirusok vagyunk, és többi bacirust kell így megfogni. És így gyűjtegeted így a pontokat. És ahogy gyűjtegeted a pontokat, Lacikám, úgy egyre nagyobb leszel, és meg tudsz enni ilyen kis geci cigányokat, mint hát elmegy. Gyere ide! Na így megettem például itt egy embert, és ahogy így megyek, azt meg is tudnám menni, de Mário, a Kunu itt engem meg akar zabálni, szóval elmegyünk kicsit arrébb. Itt a rúpi. Egész jó pénz, nem? Hopp, figyeld köcsög, láttad mit csináltam, buzi? Na figyelj! Geci, mekkora vagyok! Jó, nagyon nagy a marcigány már, egész jó. Azt viszont ott fasza lenne. És az meg is van, srácok. Ez mi a picsa volt? Kidobott! Szóval így megyünk ebbe a cségóba. Hopp, hallom itt a lövöldözést. Egy megvan. Lop HP-s, csak szar vagyok, várjatok. Nagyon kell koncentrálni. A kurva anyádat. Hopp. Ne, ez be fog kígyózni. A kurva anyját. Faszomat a gyurcsámba már. Jó, itt hagy. De jó. Oké. Na, itt is ilyen... De mivel tudok sprintelni?
Most nehogy kidobjon. Most kifagyott a játékom, srácok. Nem bírja a gépem a Slitheriót. Baszki. Jó, megvegyünk. A 25 kis pókunk van, gyerekek. Erre, a kurva anyádat már. Hallom őket, itt valahol matatnak. Itt van egy. Megvan, srácok. DS Gray. Figyelj Mannin, hogy mondjam azt, hogy kopasz. Te család vagy senki, az én családom olasz. Én jobb videós vagyok, ezt be kéne már vallani. Jobban rappelek nálad, ezt kéne már hallani. Csinálj már jobban, de ennél jobb nincsen. Látom, hogy live-oz, meheten érek Twitchen. Meg már 8-an a Youtube-on. Kiröhögnek téged a samponos dobozon. Érted, mert nincsen hajad, érted?